meg vagy a csirkekelki, vagy a tojás. Szóval, srácok, a mai videóban azt akarom folytatni, ahol Tokaboka Zsuzsi átköltözött egy másik házba. Mindjárt ott vagyunk. Ez is lenne a házam, és ezt fogom berendezni. Sok sikert kívánok magamnak. Kacok, készen van a ház, majd a lenti részt azt majd később megcsinálom. Na, addig is kicsit. Jaj, de jó. Végül is elfelejtettem nézni. De azért még hiányzik, nem baj, majd megszakom. Jó. Ó, az nagyon finom. Kivasalom a ruháimat. Nem is néz ki olyan rosszul. Pár perccel később. Hú, ez nagyon nehéz. Pár perccel később. Ez az utolsó és kész lesz viszont. Elfelejtettem hozzá. Gyorsan hozom. Itt is van. Gyorsan felakasztom. Ezt berakom ide. Ezt ide felrakom. Hanem ezt is felrakom. Ezt ide. Ezt oda rakom. Ezt is, és akkor ezt pedig még ide rakom. Akkor ide rakom. Nem, akkor ide rakom. Hogyha akartok folytatást, lájkoljátok, és iratkozzatok fel, plusz kommenteljetek.